Újabb helyzetjelentés, a kavitációs zsírbontás kezelésnek a 17. percében járunk. Nagyon-nagyon jól alakul már itt a kis szalonnánk. Megmutatom nektek oldalról, hogy milyen szépen elvékonyodtunk már. Aha. Nagyon jó, és megmutatjuk a kezelőfejet is, hogy lássátok, hogy nem csalás, nem ámítás. Látjátok, hogy nagyon szépen olvad itt a kis szalonnánk. És mondom, a kezelésnek most már a 18. percében járunk, hogyha eljössz hozzánk egy kezelésre, az pedig 40 perc. Utolsó helyzetjelentést adunk a kavitációs zsírbontásról, láthatjátok, megállítottuk az időt, összesen 20 percig kezeltük a kis szalonnánkat. Megmutatom oldalról is, hogy milyen lett az eredmény. Látjátok, valójában a szalonna elvékonyodott, ugyanezt történik akkor is, hogyha kezelésre jöttök hozzánk. Lehet látni, hogy már tocsog, folyik, és hogy hát láthatóan tényleg vékonyabb lett. Reméljük, hogy meghoztuk a kedveteket a kezelés kipróbálására, mert hát bizonyítottan hatékony.